kaptelünk itt, hogy a kaptelünk is ellen tüntessünk. Nem vagyunk ilyen sokan, de ez nem azt jelenti, hogy a kapitalizmus ennyire jó lenne. Kapitalizmus valójában senkinek se jó. Legalábbis nekünk, akik dolgozunk, és úgy nyomorgunk, hogy a pénzünkből éppen ki tudunk jönni, és arra várunk, hogy a munkahelyünkről visznek minket a temetőbe, nekünk nem jó ez a kapitalizmus. Nem is tudod sohasem más gyújtani ez a rendszer, és nem is fog sohasem más gyújtani nekünk. Minden más hazugság. Nyugatot soha nem fogjuk utolérni, nem fog senki sem, nem fog mindenki jól élni. A gazdaság pedig tönkre megy, és tönkre teszik ezt a bolygót is. Itt vagyunk a Városligetben, ami egy szimbolikus hely, hiszen tulajdonképpen kicsiben modellizálja, hogy hogyan működik ez az egész kapitalista rendszer. Egyrészt kiszorítanak minket a parkjainkból, elveszik tőlünk a zöldet, a fákat, a fűket, kivágják a fákat, betonszörnyeteket építenek, és mindezt úgy teszik, hogy nagyon sok pénzt vesznek el tőlünk, amit aztán erre költenek ezekre a törnyűséges épületekre és lebetonozásokra. Aki átsétál a Városliget túlsó oldalára, a Dózsa-György út felé, az láthatja, hogy milyen parkot akarnak ide. Legkörül ezek sétányokkal, kerítésekkel, ahol nem lehet kifekülni a jövő, ahol csak elegáns ruhában lehet sétálgatni a koros körön. Ez a jövő, ez amit újítanak, ez egy látvány, hogy igazából amit újítanak annak nekünk, egy szép parkot a látványa, valójában se nem szép, se nem park igazából, és a kapitalizmus pontosan ilyen mindenbe. Azt mondják, hogy jól fogunk élni, azt mondják, hogy megvan, van még élelbe fogni a pofámat, és elvinni, hogy még nincs aranyság, és miért kell visszelnünk az ostobákat, és eltudni, amit tényleg hazugság. Hogy még gyűlöljem, az ki sosem látott, és a falnak fut újra talán. És mennyit ér az, kire nem sült a fény, és nem rajog rá a hócsukár. A hulló csillag vár, majd még útba húd, és ő kívánni se kíván már talán. Na, legyetek egymás hű kedvesei, minél többen, annál jobb. Szóval ez itt a zenekar, Sek Manó, Ági, Sanyika, Sér, Kagira. Csodálatos álmom volt, vagy csodával határos, hűves réten ütsön rögtem, távol voltam nagyváros. Leszültek az országok, eltűntek a határok, nincsen többé fasizmus, elnyomás és rasszizmus. Nem kellene kormányok, fegyvert sem pénzbotrányok, nincs környezet szennyezés, háború és éhiség. Itt mindenki egyenlő, nem a kínszabonszerű, ezzel szemben barátok, felébredek és oszlátok. Háborúval éhiség, elnyomás és vergődés, fasizmus atombomba, hazug hírek a rádióban. Hazug te már eleget, és ki hát a szemedet? Éhendem, mint családot, hová jutok, nem látod? Álmod te is én velem, ez megoldás mindenkem. Ne szavazz a kormányra, ne szavazz senki másra. Nem kell a tekintélyebb, hibás értéki télet. Szabadság, hosszú az út, nyaradalom nem jelent háborút.
vagytok! Hajrá, autorom ajánl is! Hajrá! Szerintem is, is eljön.